Rozmányi Dávid kávéméséje Tündértánc címmel török hangján. A május hűtlen szerető volt abban az évben. Nyarat ígért, de telet hozott. Csúf, hidegesük fagyasztották a lelkeket, s kevesen tudták, hogy mindez miért történt. Pedig a titok nyitja csak annyi volt, hogy a tündér elfelejtett felkelni. Magára húzta a takarót, és tovább aludt. Neki sem volt kedve felébredni ilyen időben. Egy szép nap azonban a napocska mindezt megelégelte. És egy csalafint a napsugárral csiklandozni kezdte a tündér nóziát. Hiába forgolódott a tündér, a napocska nem adta fel, csak cirógatta. Kelj már fel! A tündér nem bírta tovább, és felkelt. Álmosan dörgölgetve a szemét körbenézett a mezőn. Siralmas volt. Ezért kellett felkelnem, pörölt a napocskával. Minden nedves, minden csupa sár, és hideg is van. Fázom. Ha nem tetszik, akkor változtasd meg. Járj egy tündértáncot, és meglátod, szebb lesz. Nincs kedvem, fintorgott a tündér. Látod, hangom sincs, és ha nincs dal, akkor nincs tánc sem. Hát akkor majd én énekelek neked, válaszolta a napocska, és olyan szép dalt szőtt a sugaraiból, hogy a tündér nem bírt ellenállni, és táncolni kezdett. És ahogy a tündér végig táncolt a mezőn, minden megváltozott. A sár felszáradt, a hideg melegre váltott, és a mező tele lett pipacsokkal. Látod? Kérdezte a napocska. Egy tánccal mindent megváltoztattál. Na jó, igazad volt, ismerte el a tündér. Most azonban csitt, jönnek az emberek, figyelmeztette a napocska. És az emberek valóban jöttek. Élvezték a napfényt, a mező illatát, a pipacsok szépségét. Csak az egyik fintorodott el. Szépek a pipacsok, de minek? Egy nap is lehullanak a szirmaik, és csak a csúf szár marad. A tündér nem bírt csendben maradni, igaz, nem is nagyon szokott. Elugrott egy pipacs mögül, és rászólt az emberre. Te buta emberfi! Ha csak egy napig szép, akkor ma kell örülnöd a szépségének, és nem a holnapon és a tegnapon bánkódni. Az ember ránézett a pipacsokra, és látta, hogy szépek, és lelkébe zárta a szépséget. És igaz, hogy pár nap múlva már nyoma sem volt a pipacsoknak, de az ember lelkében örökké virágoztak.